Sziasztok! Elképesztően félelmetes, brutális, csodálatos szeretettel köszöntünk. Retteltes szeretettel köszöntünk mindenkit, tudod, kontraproduktív szavak, tudod, borzalmas szeretettel köszöntünk mindenkit, tudod, kegyetlen. Félelmetesen örülünk, hogy újra tesztelhetünk egy brutális kis pedált, remélem majd ebbe a kamcsiba jól látszik, de hát már a borító kép alapján rájöttetek, hogy a nagy testvérről van szó, vagy az unokabátyról, vagy a persze, Ángyiról. Valeton GP50-est fogjuk Zolikával bemutatni nektek, és hát... Kivel ne arra, hogy értem elmalottam. Dandó Zoli, ha valakinek még egyáltalán be kell mutatnom. Szóval a GP5-ös... Hát itt van egy pár ember, akinek szívesen bemutathatnád a Vikám. A legnagyobb szeretettel. Ezek ennek a kötelezettségnek is eleget. Your Majesty, may I present... Dando Zolika. I have the honor. Szóljál, ha ott vagytok, és akkor megyek és bemutatlak. Köszönöm, Tomikám. Szóval a GP5-ös azért elég jól szerepelt, és hát nem... Hazavittem, megszeretgettem. Így van. Vettem hozzá olyan kábelt, amitől sztereó lesz, hogyha valakinek ilyen van és nem tudja, akkor most felhívom rá figyelmét, hogy egy kimenete van neki, de sztereó. Olyan kábel kell hozzá, amelyik sztereó nagy jackből csinál egy Y kábel, két mono a jacket, és ezzel sztereóvá válik a cuccotok. Tehát, hogy ez nem egy mono felszerelés. És még egy felszerelés. Még egy gyors jó tanács. Gyors jó tanács, hogy lehet benne állítani a pedálmódokat. Lehet, hogy az első állás az 0-tól 99-ig tudod fölléptetni. A második állás 0-tól 9-ig tudod felléptetni, és van egy olyan állás, hogy ABC, amikor 3 hangszínt tudsz kiválasztani, és akkor tök jó. Én most arra állítottam be, most kezdődnek már a Hooligans próbák a BS bulira, ami februárban lesz, és én is leszek második gitárosként, és most a próbára azt fogom levinni, és csináltam 3 hangszínt, ami most nekem oda bőven elég lesz, és ezzel fogom kiválasztani, hogy ABC. Beszélgetünk majd egyébként a külső pedálokról, mert már itt is van még egy, amivel extrásítani lehet a kis pedálok teljesítményét, mert végül is itt a gombok hiánya az, ami problémát okozhat, de mindenről lesz szó. Srácok, köszi szépen, hogyha megnézitek a videót, elmondom a kötelezőt, köszi szépen a lájkoltok, megosztotok, kommenteltek. Hype-oltok. Arról nem is beszélve. Hát tök rég voltunk a hype-oltak között, Zolikám, képzeld, de minden ASMR, minden hülyeség hype-olva van, és akkor most... Jó, hát tudod, cirkusz kell a népnek, hát akkor majd valamit csinálunk, csinálunk legközelebb egy mesztelen adást, tudod, hogy Sugárlóknak volt egy... Nagyon szívesen nézem, majd én is azt rólam. Sugárlóknak volt egy mesztelen klipje annak idején. Tényleg. Tudod, hogy ilyen, csak a gitárt akarta azért a Kárszegi Gábort. Jó, nekem egy ukulele lesz, neked pedig egy bariton. Persze, egy Steinberger. Szóval, srácok, még egy dologra felhívom a figyelmeteket, hogy ne felejtsétek el, hogy a legegyszerűbb módja, hogy támogassátok a csatornát, az, hogyha az Arkádiában vásároltok a megadott linken keresztül, vagy hogyha ott nem találjátok, amit kerestek, akkor ugyanezt teszitek a Tómanon keresztül, és már is gyakorlatilag nektek különösebb ráfordítás nélkül támogattátok itt a munkásságunkat. Köszi szépen, hogyha ezt az utat választjátok, és az Arkádiában vásároltok, vagy a Tómanban. Na de most már inkább kezdjük bele, Zolikám. Így van. Alapvetően a videó menete az nagyjából hasonló lesz a múltkor. Igen, azt hiszem, hogy A látó. szép szemüvegből felszem, Frankie látó, szép szemüvegből felszem majd, hogy... Ki ez a csávó? Életemben nem láttam. Szülye az ennyi. Jó az a gitár, Jézus Atya úristen. Jó, kávé. De jó. Szóval nagyjából ugyanaz lesz, és hát nem árulok el azzal sem nagy titkot, hogy amiket most csinálok presszeteket, a Zoli meg a Tomi presszetet, azt megint majd letölthetővé teszem így a Patreon oldalamon keresztül. De azért van egy pár olyan újdonság itt a GP50-ben, amiről érdemes beszélgetni, meg megmutogatni őket, de nagyjából azért most is szandokat fogunk csinálgatni, mi más lehetne egy effektpedállal. Ami egyébként, Zolikám, itt elsőre kérdésként eszembe jutott, hogy te azért nem vagy az a óriási multi-effektező csávú hírében álló ember. Nem, hát végignéztem, összeset volt az összesen, és utána úgy döntöttem, hogy jó az, de hát most, hogyha van rendes, akkor nem kell rendes. De hogyha mégis arra adod a fejedet, hogy multi-effekt, akkor mik azok a paraméterek, amik neked mindenképpen kellenek ahhoz, hogy meggyőzzön, hogy az jó lesz? Hát ne késsen sokat a pengetésemhez képest, tehát ne az legyen megpengetem, és utána majd becsönget a szomszéd néni, hogy megérkezett a hang, tudod?
Az borzalmas, tudod, hogy Igen. egy bizonyos tempó fölött elszédülsz, tehát nagyon rossz, az nem jó. Az, hogy a zajzár ne egye meg a hangot nagyon, mert az borzasztóan, egy nem olyan jó zajzár, mondjuk az gyakorlatilag tönkre tudja tenni a gitározásodat, az fontos. Hát meg az, hogy azokat a delay, reverb, mit tudom én, beállításokat be tudjam állítani benne, amik tetszenek, amiket szeretek, meg hogy a hangformáns, amin játszom, az jó legyen a fülemnek, ezt tessen, meg ugye azokat az ilyeneket, amiket szoktam, meg szeretek, azokat úgy be tudjam tenni, mert ugye a láda hang az a gitár hangszínnek gyakorlatilag legalább 50%-át adja, ugye az a szűk keresztmetszet, az alakítja a frekvenciamenetet egy fehér zajból gyakorlatilag, vagy egy rózsazaj, vagy nem tudom, milyen szubos, kegyetlen 18 kHz-es csöves zéből, az így szépen megfogja, és így összerendezi, és azokat a frekiket, amiket szereti a fülünk, azokat berakja. Csak hát, hogy mint, és hogy tudja kezelni. Ezek a kis pedálkák, hogy tudják ezt kezelni nekem, hogyha ezek teljesülnek ezek a dolgok, akkor nagyjából mindenből ki tudom mozni, amit szeretnék. Igen. Tehát otthon nekiültem a kis GP5-nek, és gyakorlatilag beállítottam egy Friedman rajta, meg a saját ládámat, meg mit tudom, beállítottam, és nagyjából egy 5 percen belül csináltam olyan hangot, hogy azt mondom, hogy lehetett a gitározni tök jól, fülemnek kellemesen, megszokottan tőlem várható hangszínek. Igen, ez volt a meglepő a GP50-ben, amit én sokkal drágább multi-effekteknél sem tapasztaltam, hogy leülök, és hogy 5 percen belül tudok valami értelmezhetőt csinálni, akkor az jó. És hát nagyon drága multiknál is. Az győzött meg engem a Quad Cortex-nél, hogy leültem, behúztam egy erősítőt, egy látát, és jó volt. Persze, de egyébként figyelj, a világon mindennel így van, gyerekek, ezt fogadjátok meg, mint egy közel 50 éves ember tanácsát, amin el kell gondolkozni, hogy jó-e vagy nem jó, az nem jó. Legyen ez minden, bármi. Tudod, ami kételyekre ad okot, vagy gondolkodásra késztet, hogy ez jó vagy nem jó, az nem jó. Vagy nem, vagy neked nem jó. Igen. Én az a bujka jártam így, hogy mindenkinek, aki használja, beszartalat, hogy szól, Eddie Timonstól, Petruccin keresztül, bárki, aki ez a bugi, fú, de jó. Én értem, hogy 4-szer vettem az a bugit, és mindig eladtam, mert hogy én nekem nem, én tudtam beállítani úgy, ahogy én szerettem volna, és azért inkább megváltam tőle. Viszont így jó, vagy távol, vagy mindig tetszik, tudod. És menjünk bele egy picit itt az effektezésbe. Szóval arról van itt szó, hogy most hoztam egy ilyen kis Valeton Expression pedált, amit tök sok paraméterhez hozzá lehet rendelni, és így gyakorlatilag már majdnem, hogy mindent meg lehet rajta csinálni. Hangerőt tudsz vele szabályozni, delay tudsz vele szabályozni, szóval bármihez hozzá tudod rendelni. Illetőleg még egy hasznos dolog, mert tudom, hogy meg lehet oldani ezen is lábkapcsoló nélkül, egyszerre nyomod, külön nyomod, mindenféle paraméter. Jó, hát a Michael Flatley-vel kell beszélgetni, milyen táncrendeket. És hát ehhez a legtöbb videóban használnak egyébként egy Temus, ez az M-Chucklit Plus, ilyen kábel nélküli bluetoothos MIDI vezérlőt, ami tök jó 4 kis pedál, és be tudsz mindenhez kapcsolni. De tényleg, tehát nem is láttam máshol árulja. Azt vágod, hogy a Megadethbe az új gitárocságot az Temunak hívják? Tényleg, igen. Nagyon nagy, kurva jó gitárik. Igen. Na de, és van még egy, ez az Ampero Foot Switch Mini, az egy 2 kapcsolós kis, ugyanaz, mint hogyha itt ezt a 2 pedált kivennéd, és azzal is hozzá tudsz rendelni különböző paramétereket szóval az a legegyszerűbb módja szerintem, hogyha nem szeretnétek midizni, mert azért ott a MIDI kódokat másolgatni, meg beírni, meg mit tudom, én néztem, azért nem olyan egyszerű, de van hozzá külön lábkapcsoló, amivel nem kell csinálni, és hogyha nem csalnak az információink, akkor lehet, hogy most a Nammon észreveszik ezt a Valetonnál is, és nem Temura kényszerítik az embert, hanem gyártanak remélhetőleg valami nagyon praktikus. Nyilván simán, meg valószínűleg, hogy ugyanaz a gyárral megbeszélik, azt ráírják, hogy Valeton, de gyakorlatilag ez történik. Szóval nagyon fel lehet turbózni ezeket a kis cuccokat is, és abszolút színpadképes, kompatibilissá lehet őket tenni. Hát én ezt úgy fogom elvinni, hogy tényleg, hogy elviszem, és akkor, hogyha van nagy cucca, vagy probléma van, akkor bedugom. Ami nekem nagy előnye lenne ennek a pedálnak, és hát ezt nagy valószínűséggel meg fogom vásárolni, én pedig ezt, mert hogy ezen oda-vissza tudunk azért legalább menni, hogyha van egy clean, és utána jön egy overdrive, és utána megint clean kell, akkor vissza tudok menni. Igen, ez tök jó. Igen, meg ennek már külön kimenetei vannak. Így van, sztereóba tudsz kimenni. De ne felejtsük, hogy a kicsi, a GP5 is sztereó, csak oda sztereó mono kibontó kábel, ilyen breakout kábel kell, hogy azt lehet, azt bármelyik, azt is például
nem, vagy alzán, tényleg néztem 1400 forint, tehát az ne tántorítson el. Szóval nekem ez a skill, hogy 2 pedál van rajta, ez gyakorlatilag pont az, hogy még egy GP50 mellé téve méretben, az nem akkora ugrás, nekem abszolút a praktikumát azért... Hát ugyan belefér bármilyen kabátzsebbe, télen főleg így, hogy most így jöttem és néztem, hogy dúshajába szép a tél. És hát ezen még mindig nem tudok túllépni, hogy nem kell bedugni. Tehát van, és így leviszed mindenféle áram nélkül, és ott sem vagy kitéve. 9 voltos erőművel? Milyen vagy? Ceruzával? Akku. Ja, hogy feltöltöd USB. Tehát, hogy, és tök sok olyan videót láttam a YouTube-on, hogy visznek egy powerbankot, és azt tölti. És tehát konkrétan nem vagy kiszolgáltatva a helyi áramnak, ami azért lássuk be, hogy... Hát mi voltunk olyan, például voltunk egy olyan helyszínen Katival, és gyakorlatilag azt mondták, hogy vagy fény van, vagy hang, hogy igen, válasszunk. Hát konkrétan ez volt nekem is. És csak azt mondtuk, hogy fény. Templomba játszottunk, karácsonyi műsor, és tudod, amikor oda viszem a 800 000-es Quad Cortex-et, és bedugom, és bútolás közben elmegy az áram, akkor hogy tudja szívni az ember fogát. Ugyanezen a helyen ment el a Friedman olyan szinten, hogy amikor visszajött az áram, se tudtam csinálni, igen. És az egész bolyt a Paul Smith-szel egy kábel játszottam végig a vonalból. Tehát nagyon nagy jazz jöttek, figurák jöttek, ugye, mert 10 hangszeren csak az. Szóval ez árán keresztül sem félti annyira az ember, mint a 15-ször annyiba kerülő óriási multikat, illetőleg hát be se kell dugni, szóval ezzel nem történt meg ez a probléma. És ez hatalmas respekt. Szerintem amelyik pedálban most már nem lesz ilyen akkumulátor, az kb. El lehet felejteni. Halljátok, gyártók? Igen. Szóval ez feltöltöd, és egy bulit simán lenyomsz vele, sőt, én tesztelgettem, több mint egy órán keresztül bőven bírja, hogyha nyomkodod, végbe van kapcsolva a kijelző. Hát egy bulit látszol, az már jó, hát úgy játszol egyszerre kettőt, ha nem színházban dolgozom. Vagy amíg átérsz a másikra, feltöltöd. Szóval, na jó, sokat dumálgattuk itt az elején, most elindítom itt a képernyő felvételemet, hogy lássátok ti is, hogy mit csinálunk. A szokásos, ugyanaz a szoftver van, mint amit a múltkor. És láttam, hogy egy manus egyébként privátban csinált hozzá, mert amúgy nincsen hozzá OS X-es meg Windows-os számítógépes editor, de van, mert egy manus csinált hozzá, úgyhogy van. Tényleg? Igen. Valamilyen Gearslats, vagy valamilyen oldalon, amelyik ilyen megbeszélős oldal, ilyen kérdésföltős oldal, ott linkelte be valaki, egy manus csinált, és akkor te ott egy ilyen vegyél nekem egy kávét, és akkor utána fel tudod tenni magadnak. Illetőleg, amit a múltkor kifelejtettünk, ez a NAM kompatibilitás, hogy le tudsz te is, ugyanúgy, mint a Quad Cortex-nél, vagy az Axefix-nél, le tudsz tölteni, és full ingyen hozzáteszem az oldalról ilyen beszívott erősítő meg láda bemodellezéseket, és gyakorlatilag akkor végtelen a tárház, ami egy picit még fejlesztésre szorul, hogyha beszívod ezeket és ezt használod, akkor nem tudod az IR-t használni, tehát azt nem lehet megcsinálni, hogy hát jó, nyilván, saját fejet használsz. Igen, ez egy profil, gyakorlatilag egy profil. Amit használsz, tehát hogy... Úgyhogy egy komplett cuccot kell beszívni, de hogyha abból találsz jót, amit majd most mi itt keresgélni is fogunk, és kipróbáljuk ezt a funkciót is, akkor tök jó lesz. Zolikám, most már, hogy van egy kis tapasztalatod, csinálok neked egy ide jó a 80-asra, ez egy teljesen üres... Aha. Ezért idehozom neked ezt. Amit én otthon csináltam, meg amire rájöttem, hogy nekem mi tetszik, azt mondom, hogy az mi volt. Hát nyilván megkerestem benne a Friedmant. Oké. Az a BS100-nak a... Így van. Hogy hívják, mondjuk. Egyébként amíg itt próbálkoztam, már töltöttem is le hozzá egy ilyen snapshotot, vagy hogy... Na, de ebben több minden van, nem? Több minden van? Több minden van. Ebben van 900-as Marshall is, meg 2000-es, meg DSL, abban nincs. Na várjál, mert hogy itt is, hogyha szétnézzünk, nem, ez a Snaptone-ba vagyunk, most nem az M-be, bocsánat. Itt a Snaptone-ok között voltak azok már ilyen gyári. Na, igen, igen, azok. Igen. Na, akkor kiválasztom itt ilyen Flagman néven van, Flagma erősítő. Mert egy picit odébb húzom, és akkor a kiskancsiba látszik jó, ez is. Ja, tök jó, persze. Igen, most úgy nem nyúlok hozzá semmit. Kicsit mindig szoktam kicsit mélyet vágni belőle, mert az mindig kicsit buflák, kicsit presence sok szokott lenni. A kabinetbe
vannak saját föltöltve, saját izék? Hát én már előre dolgoztam, és az IR-ek Tomikám. között van neked a DZV-30, tök jó. és az ML Sound, ami a legjobb. Igen, az best Igen. IR in the world. Jó, akkor Itt- nézzük, bekapcsolom a Aha. kabinettet. Ekut beívom, mert kicsit az szokott lenni, hogy egy picit adok rá, kis közepet adok rá, és ezért egy kicsit. Még te meg se hallgattam már, tudod, izében. Ja, fejbe játszol. Igen. A delayből kerestem olyan delayt, lehet, azt majd a következő biztos van benne olyan delay, hogy ami stereo delay, de nem pingpong. Én a pingpong delayt kicsit elszédülök, tudod, azt, hogy én azt szeretem azt a fajta delayt, az a stereo delay, amikor mono, de kicsit eltolva szól meg a jobb oldalt, tudod, ilyen tiring. És az egy nagyon jó teret ad, én azt használom énekre is, izéken is, stúdiófelvételeken is, mert az nagyon jó teret ad, de nem viszi el jobbra-balra, mert a pingponggal az van, hogyha nem van nagyon gyors, akkor egyik oldal mindig hiányos, tudod, mert és valami oldalon abba hagyja, tudod, és tudod, hogyha nem elég hosszú a feedback, akkor mono, tudod, elmegy. Az egy, be kell húzni akkor kicsit a sztereóját, az egy nehezebb dolog. Mit találtál? Hát én simán azért választottam ki, ezt a Tépet, oké. a kazettás. Én kicsit gyorsabbat szeretem, hogy ne szóljon nagyon sokáig, jöttem én 3.30-ra beállítom. Okay. A mixet azt lejjebb húzom egy kicsit, a feedbacket is így behúzom. Reverből megnézzünk hozzá, reverből egy sima hall reverbet, mennyire hosszú. Egyébként bocsánat, még csak itt a reverbekhez, de majd én úgyis meg fogom mutatni, hogy ez a fajta reverb, amit itt, ez az R, az csak egy ilyen ambience reverb, amihez itt tök jó lenne még egy másikat hozzátenni, de ugye csak egy reverbet lehet. De az viszont annyira tök jó, szóval annyira jó szobaszandja van, hogyha nem akartok egy nagy reverbet, akkor azt mindenképpen használjátok. Megnézzük, nagyon jó. Ekkor nem kapcsoltam be, csak között. Igen, így voltam vele. Igen, bekapcsolva. A zajzár az nagyon durván fog. Egyébként megnézzük, hogy hol, mert én már ilyen, mert 5-ösbe, a 100-ból, nem tudom hány, a 100-ból már az 5-ösnél megharaptam. Írjon valaki, aki 100-ason használja. 100-as használja? Persze. Kíváncsi. Hát alvás közben arra álltod be. Igen. Ne zavarja, tudod, amikor lesz a telefonon csengő hangot, tudod. Nézegettem, vannak a torzítók, tubescreamer, nekem mindegyik egy kicsit ilyen műanyag hangot csinált, ez valószínűleg, de ezeket egyébként a fraktákban meg ilyenekben is úgy szoktam használni, hogyha ilyet használunk, bekötök egy overdrive-ot. Tehát az. Viszont itt nagyon jó, a pre izébe. Abban van egy jó boost. Abban van, igen, meg benne van a BB preamp. Így van, na, pontosan. én például azt használtam belőle, megnézzük, nagyon nagyot boostol rajta egyébként, megnézzük először nélküle, hogy milyen. Oké, elvileg jó vagyunk. Okay. Hát tudod, hogy már itt... Igen. És ilyen, hogyha nem high gain-t használsz, akkor nem kell zajt. Zenében nem szokott baj lenni, hogyha nincs valami borzasztó földgáz, tehát ilyen 50 es vagy valami tirisztor, akkor nem szokott baj lenni. Ekkora, mondjuk áttesszük azt egy másik ekkora, amiken van mondjuk 6 kHz, tudod, 6 kHz. Milyen jó, nem? Talán finoman kell érezni, mert Igen. kisebb gain-nel dolgozunk.
Treble-t elvisek. És sokkal kevesebb magas annyi, mint a rendes erősítőnek. Aha. Itt jobban kell vele bánni, tehát hogy nem kell vele kesztyűs kézzel bánni. Ez erősíteni, bedugod, és annyi ömlik belőle a magas, meg tudom én, tehát azért vigyázni kell. Ja, igen, hát az van, hogy nyilván azért picit érezhető az, hogy nyilván nem egy 400 000 forintos cucc, viszont nagyon jól szól, és lehet a gitározni itt, tehát. Ugye alapvetően jó karakterek Jó, hoz, és persze. nem az van, hogy azon gondolkodsz végig. Tök jó. Az nem azon gondolkodsz végig, hogy miért ilyen műanyag, tudod, ilyen nagyon Igen. rossz érzésed van. Igen, nincs az abszolút nincs. Megnézzük, hogy amit beállítottam vakon, ezt a Pri Oh, yeah. cuccot, ami ugye a BB, Exotic BB Preamp. Azt mondom, Tátrai Tibosz is azt használja. Simán lehet. Hát az Eddie legendary. Timmons, ja, ja. Legendary. És ilyen ambalcsát egy kicsit még nyomogatni. Megküldöd És őket? viszont egy kicsit lehet, hogy ezt a Aha. zajzárinyó, de hát tízesen már. Tízesen. Annyit tegyünk már még, Zolikám, hogy itt belemegyünk ebbe, és pontosabban exit, és itt a globál beállításokban input, output, USB auto, expression calibrate, foot switch, és a foot switcheket most azokat nem bántjuk, de ezt itt beállítjuk expressionre. Igen. Oké, és calibrate, ezt kalibrálni nagyon egyszerű, lenyomjuk, megnyomjuk, felnyomjuk, megnyomjuk, és kész is a kalibráció, és hogyha ezt hozzárakjuk itt van az expression pedal, amit bekapcsoljuk. Ja, bocsánat, ezt így kapcsoljuk be, és akkor volume, most akkor elvileg, És ha ezt lehet az hogy az elére beteszem? nézd meg, hát mondjuk ott most nem jelzi ki. Tudod, mert az egy másféle Igen. játék érzet, pozíció. Na, akkor ezt tedd az ajzár után. Post. Most pre-re van téve. Akkor viszont jó, Igen. Akkor jó, majd lehet, hogy Michael Andandó fizeket csinálni vele, az tök jó. Kicsit elhangolottam itt a téli melegben. Van ilyen. Nézzük már meg, hogy a gainhez
ehhez hozzárendeljük az expression-t. Az is? Aha, az is van? igen. Distortion és amp gain. Amp gain? Aha. És akkor Legalább az előfogot. Ja. Mert akkor, És akkor beállítjuk a minimumot, mondjuk hát a minimumot 25, 25. maximum kiló. Oké. Szenzománia. Hát szóval ezekkel a kis kiegészítőkkel azért elég praktikus cuccot lehet építeni ebből már. Hát tök jó. De hát figyelj, ez el lehet vele játszadozni azért. Tehát, ha valaki tudja, hogy mit szeretne, akkor szerintem ezzel meg tudja csinálni. Nézzük már még egy olyat itt gyorsan, hogyha ilyen finomságokat játszol, hogy a reverb mix. Csak a decayhez akarom hozzá. Ja, a hosszúságát? Igen. És akkor egy nulla, aha. Engedsz egy rövidet? Ott van hosszú, így meg nincs. Ez kicsit kikapcsolom a delay-t, hogy halljuk a reverbet. Nagyon nagy. Mindenre rá lehet tenni a Ja. funkciót. Így van, szóval ez szerintem egy óriási feature. Abszolút. Nyilván, ami még itt plusz, és ez sokan meglemítik, ez nem mondjuk neked és nekem kevésbé plusz, de van benne looper. És önnön magadat tudod kísérletezgetni. Hogy ismételjem magamat. Tehát az gyereknek otthon elmondod, hogy figyelj, vedd már fel a csoki papírt a szőnyegről. Looper. És belemondom, vedd fel a csoki papírt a szőnyegről, váltom, mehet. És akkor, Erre is jó. És akkor a 740. után talán. Elmentem ezt a presetet tisztelettel, Zolikám, hogyha Jó. nem bánod. Persze, írd be, hogy ez hogy Laci 4. Zoli GP 50 save. És akkor én is csinálgatok egyet Tomikám, magamnak. gyere, Hát most gyere. ezt sajnos így megkockáztatjuk ezt a fajta kihúzást. Ez most egy ilyen játék. Mondjuk átkapcsoltam volna már itt egy másikra. Itt a 81-esbe belemegyek. Akkor viszont velem csináljuk meg azt, Zolikám, hogy felmegyünk a honlapra, letöltünk onnan egy ilyen Nézzük meg. ez a tone3000.com, és itt van, rámész, hogy Browse Tones. Mr. Bronstone? Igen. És arra kell figyelni, legalábbis az én tapasztalataim szerint, de majd ezt írjátok meg, hogy nektek ez hogy sikerült, hogy a gearbe az amp és a headet érdemes kiválasztani. Ugye nem lehet külön kezelni őket, hanem letöltöttem a Friedman fejet, de ugyanúgy kikapcsolja a láda részt magán a kütyűn belül, tehát olyat kell választani, ami egyszerre a kettő.
Megnézzük a legletöltöttebbeket, hogy akkor nagyon ne kelljen messzire menni, és akkor itt, amire azt mondod, hogy mondjuk azt érdemes lenne kipróbálni, akkor azt kipróbáljuk. Hát ott volt az a Mesa Boogie 2C Plus, a Petrucci féle. Ez igen. És akkor ennyit kell csinálni, hogy ide megyünk, és letöltjük. Continue download, és elvileg ez majd itt le fog töltődni. Szóval ezzel csak azt akarom megmutatni, hogy ezt gépen csináltam eddig, de elmész, és egy telefonnal meg tudod csinálni a buli előtt, hogyha valamire szükséged van, akkor letöltöd, és ott van. Szóval most nem tudom, miért tölt ennyi ideig. Vagy mentek le, vagy megyünk le a zenekari buszba valahova, ja. És akkor gyakorlatilag valaki egy laptoppal ott van, épp hangszerel valamit, nem szokott ilyen lenni, zongoristák hoznak magukkal időt. És simán ezzel fölgitározzuk a számot, amit tudod, lefelé a buszba. És akkor és akkor kétszer kell itt rányomni, és letölti. És akkor, hát sajnos iPad-en nem vagyok annyira erős, de fájlok. Itt már kipróbáltam egy Marshall-al, hogy biztosan működik-e. Letöltések. Nem, hanem valahova, várjunk csak, itt rá kellett volna nyomnom erre, Mesa Boogie. És akkor már is mutatja itt neked. Kibontovics Kati. Igen. Letöltések. Ezért ráhozok Ferit. Ezt átmásolom most a gépre, saját iPad-en ide. Másolás, hogy ne kelljen már a felhőből dolgozni, és ezt kibontogattam, és itt valamiért kettőt csinál, ezt nem tudom, hogy miért van, de innen ki tudunk választani. Itt vannak egyébként IR-ek is, ez jár IR, és hát ezt mindegy ki kell próbálni, de mondjuk itt van ilyen, hogy warning. Az lehet, hogy... Ez mérgezett. Jó, teljesen a játék kedvéért próbáljuk ki, felmegyek ide, hogy Valeton, rámegyek, hogy NS, bekapcsolom, majd egyébként ezekből is kipróbálhatunk egyet. Aha, abszolút. És ide megyek, hogy mondjuk ez, import Snapton file, rámegyek, hogy letöltések, nem ide megyek rá, saját iPad-en, Valeton, Mesa Boogie, és akkor mondjuk itt az egyik warningot behúzom. Ott a John Petrucci lead lehet az, vagy melyik lehet az? Hát, mindjárt kiderül. És akkor behúzza, és akkor ennyi. Tehát, hogy nem kell hozzá gép, nem kell hozzá laptopot se vinned magaddal, hanem egy telefonról konkrétan le tudsz tölteni. Ez lehet, hogy már egyébként van a Quad-Core tesztnél, lehet, hogy van az Axefix-nél, lehet, hogy van a izénél, csak hogy egy 50 000 forintos cuccban ugyanezt meg tudod csinálni. Kegyetlen ez egyébként, gyerek. És akkor ide betöltötte warning. Bon. És elvileg, ugye most ugye kikapcsolja látványosan az MP-t meg a kebet, és akkor csak ez szól. Szerintem ezen nincs most láda. Igen? Az lehet a warning. Igen. Bocsánat, ez rossz, full kell nekünk. Ja, na. hát... Igen, szóval ne arra figyeljetek, hogy az MP-re menjetek, hanem a full rigre. És akkor itt nézzünk valamit, most downloads all time, Fender, full rig, PV51. Ott van az a BL100. Na tessék. Nézzük meg azt. Letöltés. Ez már deluxe verzió az. Jó, de akkor ez hangra ugyanaz. Még egyszer ugyanezt meg fogom csinálni vele. Mehetünk is ide. És akkor valahova... Ja, bocs, itt volt egy egyszerűbb import Snapton file. Igen, és akkor bele lehet kereled. Valeton, Friedman. Hát itt a nevekkel majd az Eddie, BM1, hát valamelyiket. Test, Clean, Rock, szerintem. Hát az Eddie az jobb, az a szóló, és biztosan Hallenes. HBE, IL34, Clean, Pre. Hát jó, akkor nézzük meg az elsőt. Nézzük. Nyitás. Akkor... De most ezért hívtad be, nem Nem, most annak a helyére importálom befelé. Oké. Az nem az a készülék, amit ennyire még úgy ismerek. De egyébként kíváncsi vagyok, hogy
lehet, hogy már nagyobb barátai, a GP100, meg nem tudom, 200, az már lehet, hogy támogatja ezt a külön-külön izét, és itt van meghúzva a határvonal, hogy ezek a picik még nem tudják ezt, de... Gibi 5000, az már ott izét is csinál. Itt az picit halk. Jó, orvos. Igen, orvosházi libamáj konzerv. Ezek működnek rajta? Igen. Hát ez... Igen, hogy ergye a láda formáns, akkor ez jó, rosszá teszi az életet. A lényeg... Jó, nyilván ez bíbelődés, Justin Bieber. Pontosan. Érted, Ezt csak azt akartuk bemutatni, hogy de várj, most nem is jók vagyunk, jó helyen vagyunk. Most valami amp. Ja, de, igen. Na szóval, de akkor válasszunk ki innen egy ilyen gyárit. Igen, sajátjaikat nézzük. Ott volt egy 900-as Marshall például, ami nem volt, a kínálatban nem volt benne az erősítők között. Oké. Ott volt valahol. UK 900. Na nézzük, ez mit csapat. Ja, Bocsánatot kérek mindenkitől. Igen, azt azért. Még mielőtt lesújt a hangerő. Én mindig szerintem egy picit. Nyomogatott? Szóval, na mindegy, a lényeg az egésznek, hogy... Ez végig nézni 40 000 dolgot, tudod? Igen. Ez olyan, én is végignéztem az összes mindent a világon, tehát azt a párt, hogy azt mondtam, hogy na, ez nekem tetszik. Ez is olyan pöcsölős, hogy pont ezek az ilyen téli délutánok, amikor még semmit nem is akarsz csinálni. Bekuckozol, tudod, bekuckozás egy izével, felszed az egybe ruhát, amelyik igen. Takaróval egybe kötött pulóver, tudod, felszed egy izével egy 3 kézzel fogod a 4 literes teát, tudod? Én, amit magamnak csináltam, az egy sold down lead volt. Egyébként ki lehet kapcsolni a gyárilag, hogy összehangolja a ládát meg a fejet. És nekem az volt az érzésem, hogy az is kicsit sok az alja, de... Sok gitárnak sok az alja. Igen. És akkor erre viszont adni kell egy kis mastert. Meg leveszem most a delay, csak hogy halljuk, hogy... Slow 100. Igen. És én valakink egy izét, hogy magunklárdát. Aha, nézzük meg. User reverb-be vagyunk, és akkor, aha. Kulturális felválta.
Tök jó. Szóval 2 kattintás az egész, és ez a soundot megjön. Nem tudom tovább ragozni, és ami a legjobb ebben, hogy... Milyen az izével? Single-lel? Hogy azt nem tudom visszaadni itt nektek, hogy a játékérzés milyen, mert a hallás az egy dolog. Nem tudom visszaadni nektek, Tobi, ezt kezdte el mondani. Nem, az mindig külön kell választani szerintem. Csak ezt hadd mondjam el Zolikám, mert utána azt nem fog hallatszódni, hogy hogy ti mit hallotok, meg hogy milyen érzés lehet játszani, azt totálisan külön kell választani. Az teljesen. Az, hogy valami jól szól a színpadról, vagy a fülesben, vagy a izében, az 100 millió dolgon múlik. Az, hogy viszont neked játékra, kézre mennyire inspirál, és mennyire olyan touch-od van, mint hogyha egy normális cuccon, és nem normálisan, hanem egy igazi cuccon játszanál, az gyakorlatilag az egész áll vagy bukik. És itt... Hogyne. De gitár ugyanez van, hogyha nem olyan gitár játszol, akkor gyakorlatilag esel kezd. Én ezért ekatás példája vagyok annak, hogy egy olyan gitár nincs beállítva, vagy ezért gyakorlatilag tanulóvezető táblát ki kell tenni a gitárra, tudod, mert hogy semmi nem... Nekem a nyakkal van ilyen, hogyha nem olyan a nyak, akkor gyakorlatilag 1 éves koromban visszamegyek, amikor még nem is láttam hangszert. Fasza. Csak lászom a izét egy kicsit. Itt finom rakom csinál. És akkor be tudom rakni neked a boostot, ha gondolod, egy adott pillanatban. De jó hangja van. Csak a karakter. Steg. Szóval, hát az a helyzet, hogy... Én nem érzem, hogy rosszabb lenne semmivel sem, mint a nagyobb, a 200-as. 200-as, igen. Tehát, hogy se érzetre, se hangra nem érzem azt, hogy ez visszalépés lenne a méret meg az ár miatt. Nem. Összesítőt... Meg újabb is valami lesz, tehát hogy lehet, hogy az egy-két összesítőt kéne mondanunk, Zolikám, mert hogy önmagunkat tudjuk ismételni. Én azt gondolom, hogy ez a pedál már így önmagában, mondjuk a GP5, ott azért vannak kompromisszumok a kapcsolhatóság terén. Persze, ott az a, hogy mondjam neked, a praktikai szempontokból az kicsit nyilván... Hát bizonyos szempontokból jobb, mert kisebb, de hogy... Na de jó, de hát meg az elemmel működik, vagy hogy működik? Az is szerintem akus, feltöltős. Szóval praktikai szempontokból ez a pedál a kapcsolhatósága miatt elképesztően jó már így önmagában is. Hogyha megveszed hozzá ez a M-Chocolate Plus nevű cuccot, nem tudom, akárhol megtalálom. Igen, meg láttam egy ilyen M-Wave, az is egy ugyanilyen, csak a szimpla V-vel van írva, M-Wave, szimpla V-vel. Az is egy ilyen bluetoothos, mint egy ilyen kapcsolós. Volt az a melódia csokoládé, tudod, amikor vannak azok, ezekben gyakorlatilag olyan, akkora is. Így van. Tehát, hogy nekem ez azért elképesztő, mert ezzel a kis kb. Ekkora az a 4 kapcsolós cucc, már el tudsz menni lejátszani kompromisszummentesen egy bulit. Persze. Egyrészt, hogy senkit nem érdekel rajtad ki, hogy milyen cuccon játszol a színpadon. Persze, így van. Mai világban már nem az, hogy régen lementünk, és akkor oda néz, milyen izéje van, tudod, meg hogy emberek világban milliókat megkaptak azért, hogy csak azért, hogy azon a dobon doboljon valaki, tudod? Most a Vinnie Colaiuta átment a Yamaha-tól a Gretschhez, vagy vissza, és akkor kapott érte, hogy érted? Igen. Ma már, tehát az csak azon a szinten még egyébként valamilyen szinten működik, de mi szintünkön már semmi jelentősége. Tényleg, tehát hogy a pénzért drágább dolgot megvenni csak azért, hogy neked elmondhass magadról, hogy olyanod legyen. Mesélte a Menyus, nem tudom, ezt mondtam a valamelyik adásra, mesélte a Menyus, hogy Soldánus lószázast vitte bulira, nem tudom, milyen kegyetlen, ez pedálok, booster, stereo, kiállt, hogy és a színpad elején megjelent egy néni egy nylon zacskóval, amiben nyesedék volt. Ilyen véres nyesedék. És megkezdte, hogy ne haragudjon,
koncert, hogy föltettem addig ide, ameddig izést. Gyakorlatilag a Food Switch mellé, a Soldáros lószáz mellé lerakta a nyesedéket. Tehát ott számára megvilágosodott, hogy igen, de nem. Ami még itt a videó végén, ezt elmentem azért ezt a presszetünket is, de itt a videó végén, ami extra még srácok, amiről már lehet, hogy tudtok, de lehet, hogy nem, Tomi GP50, hogy, na jó, csak nem tudok írni, 50. Mondd bele, Tomi. Én telefonon SMS mindig belemondom, és utána visszahoztam, milyen hülyeségeket írt le a telefon. Hogy van ez a matricánk most már. Most azért beszélek többes számban, mert hogy ezt azért Zolival átbeszéltük, és hogy ez a februári hónapban ez lesz az egyik. Tomi és Zoli ajánlja Kiskütyű az Árkádiában, és ez a matrica arról szól, hogy kizárólag offline vásárlásnál, hogy be kell menni az üzletbe, és amire ez a matrica ki van téve, abból biztos, hogy kapsz kedvezményt. És hát most akkor... Ahogy ebből kedvezményt kapsz, akkor az gyakorlatilag olyan, hogy bemész, és megveszed, és akkor ad még mellé 3 rongyot az Zoli, tudod? Na mindegy, a lényeg, hogy ezt ide most nem ragasztom föl, de föl lesz ide ragasztva, illetőleg ezt a pedált sem töröljük le, hanem aki szerencsés és gondolja, az kérheti azt, amit itt most mi megcsináltunk, és akkor nem kell letölteni ezeket a presszeteket se onnan, egyébként föl lesz a Patreon oldalamon. Szóval srácok, szerintem ez a pedál az én megközelítésemből nem egy nullával több, mint a GP5-ös, hanem azért tényleg jobban használható, és olyan feature-ök vannak benne, akár ez a csatlakoztathatóság, akár az, hogy kapásba sztereó, tudom, az is de hogy nem kell hozzá külön kábel. Szóval azért tényleg többet tud ez a pedál, és a használhatósága is a két kapcsoló miatt szerintem sokkal élhetőbb élő környezetben, de otthonra, vagy hogyha konkrétan úgy be tudod állítani, mint a Zolika, akkor gyakorlatilag a GP5-tel is ugyanezeket a szandokat meg lehet csinálni. Hát jó, de ez akkor, mint egy cigaretta, az meg akkor, mint egy gyufa. Tehát gyakorlatilag ez ilyen kesztyűtartóba, bőrcseki belső zsebébe elfér. Így van, nagyon várom nem is tudom egyébként, én annyira nem követtem ezt a méretet, hogy tudom, hogy a Tonexnek is van kis pedálja, az egészen más árkategória. Tudom, hogy az a durva egyébként, tehát az is ilyen 100 környékén. Hát, vagy viszont kevesebb az annál szerintem. De hogy a GP5 ugye az meg 30 000, ez meg 50 000 forint környékén. Jó, ezek mindegyik olyan árak, hogy gyakorlatilag elmész egy vendéglőbe pároddal, és gyakorlatilag ennyi pénzt ott hagysz, hogyha nem az kifőzdébe még. És nem tudom, hogy mik azok a vetélytársak ennek, akár árkategóriában, vagy akár méretben, ezt, hogyha gondoljátok, írjátok meg, hogyha tudjuk, akkor meg leteszteljük azokat is, mert nem fizetett nekünk Van egy, amit még tavalyról tartozunk vele. Ja, igaz. Azt át fogjuk majd idénre hozni. Az egy olyan, ami az még olcsóbb, mint a GP5, viszont pedálok is vannak rajta. Tehát az már tényleg olyan, hogy azt már büntetni kell, tudod. Szóval ez lett volna, srácok, ez a teszt, remélem, hogy hasznos volt, és remélem, hogy élveztétek, úgyhogy mindenkinek brutális köszönet, és a legelképesztőbb csőzetek. Menjetek az Árkádiába, próbálgassátok és vásároljátok meg, egész februárban olcsóbb. Jövünk majd még tesztekkel Zolikával. Bizony, jövünk. Csőzetek mindenkinek. Cső.